Erre ide én is akarok. De a többi meg miért nem segít már neki, hogy minél hamarabb túl legyenek ezzel? Mert nem ember. De figyeljetek, ez a természet, nem te beleszólni ebbe. Hát ilyen az élet. Oda néz, húzza valahova. Elkezdi enni élve, az a baj, így öli meg az állatot. Míg az oroszlán folytással megölti, és a döglött állatot teszi meg. A hiéna az elkezdi élve ezt. Mondjuk még egy falatot nem harapott belőle, csak tépenet. So he's eating the inner party things. He's a male, so he's eating the balls. Aha, megeti a... The blood is, the more the heart is pumping, the blood is coming Oda out. néz, félrehúzza. Nem, a belső szerveit eszegeti ki a heréjén keresztül. Heréjén? Igen, igen. És akkor... Ójjaj. Nézd meg, tudja, hogy az autót el kell engedni. Ójjaj, ennek nem tudom, mi lesz a vége. De nem várjuk meg, ugye? Are we good? Igen. Oda This is néz. eating the Ó, ball. megnéz már, megtalálta a belsejét, mindjárt megtalálja. Most már vérzik, aha. Ó, te jó ég. Szegénynek hangja is van. És már véres a szára. Szegény. Nézd, hogy nézi a többi, oda néz. Ó, Isten. Mikor pusztul el a szegény? Hát nagyon sok. Kész, kint van a bele, gyerekek, kint van a bele. Is she moving the inner part thing? Kint van a bele. Megél. Ezért utálja mindenki a hiénákat. Na. Ó, te jó ég. Látom, ez még neki is érdekes, nem nagyon lát ilyet. Igen. Are you good? So let's drop the main gate. It's around almost 6, okay?